Fordítsuk fejjel lefelé a motrot. A keményebbnek egy kézzel is megy. Nem Facebookon üzengetsz neki, hát megbököd egy ilyennel. És akkor nagyon nagy szeretettel köszöntök újra mindenkit ebbe a videóba. Különleges a mai nap, több szempontból is. Ma indulunk román túrára. Közben itt folyik a víz. Bátya, folyik a víz. Az egyetlen ember, akit látok venni minden hülyeségre, és mindig velem elkövet mindenhova, az nem más, mint drága barátom a Tamás. És miért különleges még ez a mai nap? Ugyanis ma van Karcsi barátunk születésnapja, és megyünk, felköszöntjük őt így reggel 9:10-kor. És megemlítem, hogy a napokban volt Domokos Zsolti barátom születésnapja is, aki Szilágy megye legjobb motoros oktatója, és egyik legprofibb motorosa. Innen is üdvözlünk, Zsolti! Isten éltessen még egyszer, de rendőr bácsik, ne bántsatok engem! Gyere! Mire vártál? Tapsra? Én integessek neked. Ja. Majd gyere, köszöntsük fel Karcsit, hogy mi kötsük fel veder vízzel. Lehet nem élvezni annyira. Hogy örült fog neki, hogy ő hány éves? Isten éltessen sokáig. Kész szépen, szevasz. Köszönjük a kamerának, mondjad, hány éves vagy? Sziasztok. 28. 28, én 18-at mondtam. Nincs ki ott a felső doboz. Te is ki tudod kesztyűvel? Nem tudom. Isten éltessen sokáig. Szép. Nem, hogy máma bepuszilod az egészet. Remélem. Bátya, melyik futkorál? Itt esik jó neki. De ha én megyek a járdán, látod Tamás, ott van jobbra tőlünk a Tordai hasadék. Igen. 30 kilométerre található Kolozsvártól, a kanyon hossza 3 kilométer, és helyenként 300 méter magas sziklák is vannak. Ennyi volt a hármasokból. Kialakulásának azt lehet mondani, hogy a folyó utat tört magának évezredek alatt, de persze ennek is van egy nagyon szép legendája, miszerint Torda környékén háborúzott Szent László, és a magyarok vesztésre álltak, ezért menekülőre fogták, ugye, és az történt, hogy nem volt sajnos kiút, és Szent László imádkozott, és az imái meghallgattak, és ketté választódott a hegy, és át tudott menni, és a legenda szerint az utolsó köveknél még mai napig látszik a ló patkójának a nyoma. Közben a nem várt utitársunk megérkezett, ott van mögöttünk a rossz idő. Mit szólnál, ha úgy keresnénk a szállásokat, hogy minél olcsóbb szállást kapjunk, de már nevetségesen olcsókat, hogy megmutassuk a kedves nézőknek, hogy mit lehet kapni nagyon olcsó pénzé ebbe az országba, milyen körülményeket. Bevállaljuk? Halljuk. Lehet alszunk patkányokkal, tücskökkel, poloskákkal. Hát jó, hogyha nagyon rossz lesz a helyzet, akkor átköljünk egy másikba. Há, ja, de tudunk nézni nagyon nevetséges árakat is. Annyira bedudált a szél, hogy nem tudjuk tartani a 120-as tempót, amit vettünk. Annyira fúj, hogy rendesen pilótajogosítványt kell, mert mindjárt megkapjuk a felszállási engedélyt. De lassan haladunk, és most már elénk tárult a déli Kárpátok felhős csúcsai, amit el kell mondjuk elég impozáns ebbe a környezetébe. És beszélgessünk egy kicsit a Kárpátokról. Ugye a Kárpátok
Európa egyik leghosszabb hegysége, mivel ilyen 1500 km hosszan fekszik. Általában olyan 100-150 km szélesen. A legnagyobb része szerintem a Romániában van, most ezt nem tudom megsatszolni nektek, csak úgy mondtam egyet. A legmagasabb csúcsa a Romániában, a Moldovjánó csúcs 2544 méter magas, ami a Transfogarasról talán nem biztos, hogy látható, de nagyon közel található hozzá. A réteg lemezek érintkezése által felgyűrődtek a hegyek, és úgy jöttek létre a Kárpátok. Tehát van az Erdélyi medence, az Erdélyi medencének a keleti részén van a keleti Kárpátok, a déli részén a déli Kárpátok, és a nyugati részén a nyugati Kárpátok. Amit még hozzá lehetne tenni ehhez a déli Kárpátokhoz, hogy itt van a Románia két legmagasabban fekvő aszfaltozott útja. Az egyik a Transfogaras, a másik a Transalpina. Egyik legfontosabb dolog, amit elfelejtettünk mondani a Kárpátokról. Nagyon nagy a vadrezervátum, ugyanis hiúz, farkas, róka, medve, sasok, ezek nagyon nagy számban jelen vannak ezeken a térségeken, sőt, védettek is, és megyünk át az Olton. Letértünk valami kisebb rendű útra, de majd ki fogom írni, hogy milyen úton vagyunk, ami egy nagyon szép ez amúgy a GPS szerint a Rákovicai víztározó, és ott jobbra folyik az Olt. Érkezésünk célpontja valami park. Brambura, hát kell tudtam olvasni. Ide a kuka mellé lelökjük. Testvér, ezeken a köveken nagyon szar menni vele. Brambura parkot közelítjük meg. Lássuk, hogy mit találunk itt. Google szerint egy feje lefele levő ház volt itt. Beérkeztünk a parkba. Hát várj, itt egy térkép, nézzünk szét, hogy mi is van itt. Teleszkóp, Cassantoars, Log de Jacques, Panzo de Poyangén. Kerestem, hogy mi van itt, de jól mutat. 15 lej a belépő a parkba, de hogy begyere a fordított házba, akkor 40 lej a belépő. Tehát 40 lej, és akkor belépő a házhoz is, és mindenhova, parkba is. Mi? Gondolhatod. Mikor az érdekelt, hogy locsolják. Itt vagyunk. Így menő. Azért nem volna vicces, ha véletlenül a vasalót leesne a fejedre, mi? Ez nem lenne vicces. Komoly ágy. Komoly ágy? Fogd meg a fürdőkádat a két kezeddel, és úgy, minthogyha edzenék, tudod? Úgy, azaz, Tamás. Tamás. Nagyon kemény. Szigorú. Most kézdékű is. A mai otthoni edzéstel egy kis fekvőtámasz a káddal. Nyomjuk. A keményebbnek egy kézzel is megy. A legkeményebbeknek még fél kézzel is. Vagy kéz nélkül, mi ez? Szeretném még egyszer megmutatni mindenkinek az épületet. Innen is ki vagyunk tagadva, úgy érzem. Négy lábban van asztal, de nem szék. Attila. Meg fej. Hey, Guzsu. Megvannak ezek fejbe. Vagy ilyen kicsikat a ügyek. Hát azok még kicsik, ott a De nagyobb. nézd meg, az nagyobb, és meg van fejbe az is. Milyen szépek, te várj, előjek sorolod két fotót. Mint a kicsi alpakák. Aha. Milyen kis cuki. Kusz-kusz. Hogy lehet hívni ezeket? Makarózik. Melegük van azért szerintem.
Vagy nem tudom. Hát, de Büdösek, nem úgy, nem olyan, mint a ló, nem olyan, mint a mint egy bárány. Amúgy nagyon szép a parknak az elhelyezkedése, ugyanis elhúzódik ott mögötte közvetlen a Déli Kárpátok. Itt a park, Tamás, simogasd meg. Na, látod? Hozzányúlsz már reszket. Én is félnék tőled. Ide teszem. A Déli Kárpátok még mindig gyönyörű. Azok a felhők, fú. Az Üvegtigrisben nem láttad azt a filmet? Láttam az Üvegtigrist. Nem láttad? Nem. Hát mindjárt le kell tagadjalak. Ez követelmény, érted? Mi a ló az út közepén? Ah. Nézd meg te, kölucu. Ja, a másik is jön keresztül. Hopp. 30 de lei az intrare. Viking vityillók. Már jobban néz ki. Ott van valami a buzsalja, amiben megszúrta Csipke Rózsika az ujját. Valami matyóhímzés, na jó, nem tudjuk miért. Ez a szövőgép. Szövőgép. Ott ülnek a asszonyok. Ott pont nem ülj le oda, lássalak. Kis széken. Úgy üljek le, mintha tudnám, mit csinálok? Mintha fájna mindened. Azaz. Tettünk, azt mindjárt egy 500 lejt lekombolnak rólam. Itt vagyunk a Vikingeknél, ez egy kicsit odébb van a másik parktól, és panorámik parknak hívják. Mi ott van a vaskohó, meg az asztalos műhely. Menjünk oda elő. Menjünk oda. Az már kicsit olyan férfiasabb. Már érzem az izzadságszagot, érted? Mikor viszket a hátad, az meg tud vakarni. Garantálok, az megvakarja. Ki lehet próbálni a tudását. Tehát gyalu megfogja az ember, és nem szól meg senki. Megfogod így, és így. Ilyen drusbával, láncfűrészre nekiállt, és vágtad a fát. Egy nap alatt kivágtál 2 fát, boldog voltál, mentél haza. Nézd meg, szándokál. Elmész tököt szedni, hazamész, és utána fel kell vágjad a disznónak. Fogsz egy ilyet, és akkor tartod a tököt, és vágod el. Ilyennel vágtuk a tököt otthon. Ez ilyen konfliktuskezeléshez használatos eszköz. Akkor a szomszéd a baj van, nem Facebookon üzengetsz neki, át megbököd egy ilyennel, nem Facebookon, érted? Testvére, itt ebből a hálószobába érkeztünk. Na, itt lehetett régen aludni. Dormeo. Gyere, próbáld ki, milyen jó. Próbáld Viszintesbe is. Miért? Próbáld Viszintesbe is. Ja. De amúgy tényleg jó. De jól néz ki. Hallod azért itt? Na, ilyet akartam én látni. Na ez az. Csak a keresztes hadjáratok résztvevőitől. És innen kezdődik a konyha. Ott a jénai tálak, de csak az indukciós főzőlapon lehet velük. Ott vannak a zöldségek, ott a tekenő, látod? A tekenő. Olyanokba köpülték a sajtot, meg ilyen dolgok. Itt is van egy kürt. Megint fújjuk. Benny Viking. Tamás Viking. Itt az ide elfoglalni. Mit akarsz elfoglalni? A szállást. Harcot. Harci kedvet kapva. Megyünk ki, katapultáljuk magunkat, és letámadjuk a várat. Akkor elindulunk a következő úti célunk fele, ami nem más, mint az Agyagvár. Castellul de Lut, románul, és az is itt van a közelben, és onnan megint bejelentkezünk. Tehát mi a Trabant fent a...
A rendőr bácsik, ne bántsatok engem. Amúgy látszik, hogy szász országba járunk, mármint hogy a szászok lakta vidéken, ugyanis látod ezeket az építkezéseket? Így a szászok így építkeztek, hogy abszolút ne lássák be az udvarra, így ház, kerítés, kapu egybe. Ez a szász stílus. Ez volna az a tábla, ami a megye határt jelöli. Bună ziua! Să trăiți! Să trăiți! Túra Enduro motorbicikli átalakítottuk most a csopertból. Majdnem beborítottam. De brutál azért visszanézel. Kígyó? Volt. Hol te? Ott az úton, majd mikor ezt visszafelé megmutatom. Na jó. Én feljöttem idáig. Ott a kuta. Aha. És még egyszer bejelentkezünk akkor most már kézből, innen a panorámából. A déli Kárpátok ott elveszett, ott már esik. Alattunk az Olt, ott a vízgyűjtő, és a felhők ebbe az irányba. Tamás kolléga készíti a vacsorát. Milyen a hely a vacsorának? Nagyon szép. Ugye, jobb, mint hogyha ott tettünk volna bent az épületbe. Az biztos. Megmutatom, hogy ott jöttünk végig, úgy. Ott be a kicsi faluba, és ott fel. Rákezdett a tejük a kifogóra itt. Mi, sülve szereted? Nem, hanem hogy legyen jobban megoldva. Ott tűz. Láttad? Aha. Elfutta a szél. A panoráma asztalnál viszont már elkezdett esni az eső, ezért elrakom azt a kamerát is, amihez a mikrofon csatlakozik, gyorsan felvesszük az esőruhákat, és nem is húzzuk tovább az időt, elindulunk a szállás felé. Folyik mellé! Természetesen az eső sem várat sokat magára, pillanatok alatt besötétedik fölöttünk az ég, és rendesen elkezd szakadni. Az esőruhák viszont ismét teszik a dolgukat, úgyhogy mi haladunk tovább. Körzésvárra faluba kapunk szállást, ami szerencsére már nincs messze tőlünk. Ráadásul innen gyakorlatilag már a 7C jelzésű úton haladunk, ami nem más, mint a híres Transfogaras út. Este van, kiki nyugalomba. Elázott motorosok megérkeztek a szállásra. Nehogy véletlenül tökéletes legyen valami. Belefolyt a Jack Daniels a táskámba. Karcsi, meg akartuk inni, hidd el, de ez nem jött össze. 3 csavar tartja, lekapom. AliExpressről rendelt titkos mikkentyű, ami több minden csavart 8-től 13-asig befog és ki lehet nyitni vele, másik fele 14-től 22-ig. Most letesztelhetjük. A faszát bele nem megy. Pula kálulúj. Eltörik. Mi? Forog a szar körbe. Mi? Nagyon jók ezek az AliExpress-es cuccok, meg a Kauflandos is. Lássuk, utolsó reményem. Pula. Ne, hiába próbáld, forog körbe a plastik. Fordítsuk fejjel lefelé a motrot. Olyaj. 14-es. 17-es. Nagyon jó. Technológia. Tehát japánok elgondolkodtak, hogyha összeraknak egy motrot, akkor legalább olyan fajta csavarokból tegyék, hogy a szerszámos készletben legyen csavar. Kiszedő hozzá, meg erő is kell venni. Mit csinálsz ott? Kis vécepapír. Kiszítatjuk, inni. A savaroktól is egy kicsit dugd oda be a savarokhoz, az másikhoz is.
Tehát így néz ki a szoba. Ma maradt egy Jack Danielsünk. És ennyi az egész. Megmutatnám a fürdőt, amiből a WC papírt levittük, de van zuhanyzó. 180 lej egy éjszakára, ami euróba kiszámolva 38 euró, igen.